Köszöntelek benneteket a Rossz Talanyú csatornán. Eltelt a harmadik hét, eljött a harmadik mérlegelés. Megmutatom, hogy mi történt. Hogy mi is történt ezen a héten? Igyekeztem új ételeket kipróbálni, főként főételeket, vagy olyanokat, amiket vacsorának lehet eszegetni. Nagyon sok érdekes dolgot találtam a YouTube-on. Több vegán főzőműsor is van, és nagyon-nagyon cukik, nagyon aranyosak, és nagyon könnyű ezeket az ételeket elkészíteni, amiket ők bemutatnak. Igazából próbáltam többet tornázni, szerencsére sikerült is többet jogáznom, mert amikor a kicsi alszik, akkor van 2 órám körülbelül, és akkor neki tudok állni, és kicsit magamba tudok mélyülni. A folyadékfogyasztásra annyira nem tudtam odafigyelni, viszont nagyon oda kéne. Sajnos ugye napi 3 liter elme helyett örülök, ha egyet sikerült bevinni, viszont ellensúlyozván igyekeztem több gyümölcsöt és zöldséget inni, úgyhogy azért figyelek. A tejterméket még mindig nem tudtam elhagyni, de mondtam, hogy a kávémat nem adom, szóval ezen még dolgozok, pedig tudom, hogy nagyon le kéne tennem. Bocsánat az arcomért, de a kisfiam fokozik, úgyhogy elég nehezek az éjszakáim, és ő még mindig alszik, és ilyenkor tudok beszélni, úgyhogy én még nagyon álmos vagyok, de hát ez van. Mi történt még a héten? Lényegében ennyi. Folytatom tovább, amit elkezdtem. Rendületlenül ugyanúgy nem eszem húst, nem eszem tojást, és a tejtermékből csak a reggeli kávémat hagytam meg, egyébként kókusztejet vettem, úgyhogy egyébként nagyon finom dolog, és főzéshez azt használom, úgyhogy mindenki csak bátorítani tudok erre. Milyen változásokat vettem észre a testemen ezen a héten? Na most a Hashimotónak van egy olyan tünete, hogy ilyen nagyon extrém bőrszárazság. Ha nem kezelem a bőrömet, akkor sajnos igazából egy bizonyos pontnál jobban nem lesz puhább, vagy szebb, vagy kevésbé száraz. Úgyhogy erre nagyon oda kell figyelni, és hiába a rengeteg gyümölcs, meg zöldségben található folyadék nem elég, tehát tényleg nagyon oda kell figyelni arra, hogy a megfelelő folyadékfogyasztás ez meg legyen. Kezdem érezni azt, hogy tényleg ürülnek ki a salakanyagok, és frissül fel a szervezetem, tehát illetve nagyon meglepő dolog, hogy bár ugye nem annyira lassan emészthető a zöldség és a gyümölcs, mint ugye a hús. Tehát ebből fakadóan, ha megeszek egy tányér, teszem azt, most hamis milánói makarónit csináltam, vörös lencsével, tofuval, hagymával, és megettem egy jó nagy csészével, és 2-3 óra múlva már azt éreztem, hogy én nagyon-nagyon éhes vagyok, úgyhogy így átgondolva a dolgokat, igen, kicsit többet kell enni, mint ha fogyasztanék húst is, és ez kicsit olyan riasztó dolog, hogy az ember próbál fogyókúrázni, de azért egyen többet.
Igen, tehát ilyenkor azért, ha nem eszik az ember húst és fogyókúrázik, akkor arra nagyon oda kell figyelni, hogy azért olyan dolgokat tegyen meg, ami nem szénhidrátos, vagy zsíros, vagy ugye gyümölcs-cukortartalmú, főleg ne vacsorára. Tehát ugye megettem a milánóit, azért az tészta, azért az szénhidrát, tehát ne folytsam le egy jó kis édes krumplival, vagy ne egyek rá egy zacskó pisztáciát, vagy magyarot, és hát ennek sajnos megláttam a kárát is, mert én úgy voltam vele, hogy hát nem eszek húst, akkor én most eszetlenül lehetek mindent, és akkor fogyni fogok. Nem. Ez a mérlegelés is látszik, hogy nem nagyon kéne zacsikószámra enni a magyarót, meg a pisztáciát, mert bár nem telíti el az ember, tehát a hüdejól nem fog lakni tőle, azért hízik, mint az állat. Úgyhogy igen, ilyen tapasztalásokon átmentem. Egyébként, ami valóban történt, amire számítottam is eddigi tapasztalataim során, az az, hogy a diétáknak, életmódváltásoknak az első 2 hete az általában a salakanyag kiürülés, a felesleges víz eltávozása, ugye ez az a mínusz 3-3,5 kiló, amivel eddig kevesebb lettem. Most viszont el fog következni egy olyan 2, rosszabb esetben 3 hét, amikor meg fog állni a súly. Ilyenkor szokták ugye az emberek feladni a diétát, mert hát nem fogyok, akkor ez nem működik. Ez nem így van, működik, csinálni kell. Ilyenkor az történik, hogy a szervezet állítja át magát erre az életmódra, erre a tápanyagbevitelre, alkalmazkodunk. Ennyi, erre nincs jobb mondás, alkalmazkodik a szervezet ahhoz, ami az elmúlt 2-3 hétben történt vele. Úgyhogy ilyenkor kell nagyon odafigyelni arra, hogy mit eszik az ember, hogy eszi az ember. Ilyenkor szoktam tisztító teákat inni, például a májva tea az egy nagyon finom kis dolog, viszont elég erős hatású tea, hashajtó hatású tea, viszont nagyon-nagyon jó méregtelenítő, olyannyira jó méregtelenítő, hogy aki például fogamzásgátló tablettát szed, na most semlegesíti a hatását, tehát annyira tisztítja a vért, a májat, a bélrendszert. Ilyenkor szoktam inni, csak hát ugye szoptatás alatt nem igazán ajánlott, úgyhogy azért, aki anyuka és szoptat, ők inkább ezt hanyagolják. Lehet gyógynövényteát inni, nyugodtan, minden további nélkül, rengeteg zöld teát inni, tiszta, jó minőségű zöld teát, az nagyon jó zsírégető, salaktalanító hatású ám, de ugye a tejtermelésbe nem fog beleszólni, vagy nem fog átmenni semmi olyan anyag a tejbe, aminek nem kéne. Ilyenkor szoktam gyümölcsnapokat tartani, lénapokat tartani, tehát nem bőtről van szó, hanem egy kicsit a szervezet megtisztításáról ebben a 2 hétben, tehát hogy csak gyümölcsleveket fogyasztok egész nap, vagy teát, mindenféle szilárd, úgymond szilárd táplálék nélkül, vagy csak egyféle gyümölcsöt, tehát például almanapot tartok, és ez egy nagyon-nagyon jó tisztító kúra igazából. Kicsit úgy megkönnyíti a szervezetet, átmossa a szervezetet, úgyhogy ezt csak ajánlani tudom mindenkinek. És igazából ennyi történt, be fogom vágni a mérleges videót mindjárt, meg a centimétert, hogy mi történt, úgyhogy várlak benneteket vissza a következő videóval. El fogom mondani egy kicsit majd egy külön videóban pontosabban a Hashimotót, hogy mi történt velem, hogyan jöttünk rá erre, milyen tünetek voltak, és a többi, és a többi. Illetve szeretnék csinálni egy videót a vegán életmód és a szoptatás címszóval, mert ahogy a kismamás, anyukás csoportokban
olvasom, rengeteg tévhit kering a fejekben, azzal kapcsolatosan, hogy a szoptatás alatt mit szabad és mit nem szabad, és hogy szabad és mint szabad. Úgyhogy igen, várlak benneteket vissza. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha kíváncsiak vagytok arra, hogy mi történik velem, hogy alakul a fogyókúra. Ha szeretnétek bármi receptet, akkor nyugodtan szóljatok. Írjátok le kommentben, és akkor írom én is a receptet. Kövessetek az Instagramon, be fogom linkelni az Instagram profilomat, és várlak benneteket vissza a következő videóval. Sziasztok!